Na, a mai videóban 1v1-ezni fogok egy vendéggel, 5-ig fogunk menni. Aki nyer, az nyer. Nice. Ami most kicsit fáj a fejem, szóval kicsit rosszabb leszek. Ezt nézzétek el. Ezt kivágjuk. Na, úgy nem fogom. Nice. Jó. Jó. Amíg sotit cserél, addig el szeretném mondani, hogyha akartok több ilyen tartalmat látni, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Na. Ezt is jól elcsesztem. Nice. GG. Még egyes nyersz, de még visszahozhatom. Szép. GG. 5-3. Hát... Hát gratulálok, hogy nyertél. Titeket pedig, hogyha tetszett ez a videó, akkor nézz szét, és ha tetszik, amit látsz, akkor iratkozz fel. Köszi, hogy itt voltatok, sziasztok!